Üdvözlöm Zsolt, Sebestyén Balázs vagyok. Ő pedig az energetikai szakértő, Horváth Imre. Hát mi úgy gondoltuk, hogy van egy nagyobb házunk is, amit ugye lecserélünk egy kisebbre, mert hát azért ez gazdaságosabb fenntartani. Mi úgy láttuk, hogy nekünk ez így megfelelő, illetőleg hát ugye elkezdtük korszerűsíteni is egy kicsit, mert ugye fűtés ilyen hasonló dolgok. Bocsáss meg, azt mondtad nekem telefonban, hogy 2001-ben egy lényeges felújításon esett át. Hát mit tartalmazott az a felújítás? Hát ez most a felújítás az ugye tartalmazta a tetőszerkezetet, tartalmazta a külső zakkolást, illetőleg belül is egy-két nyilázárók cseréjét. Ez már egy lényeges felújításnak minősül. Hogy csináljátok a használati melegvizet, és mivel fűtötök? Villanybojlerrel. Az villanybojlerrel. Éjszakai áramos? Nem, még egyelőre nem. Most van folyamatban, tehát az elmúlt kérvényezve van, ugye ez... Vagy csúcsidő kizárásos. Bocsánat, igen, most már ez a pontos kifejezés, igen. És a fűtésről beszélnek. A fűtés az egy fatüzelésű kandallóval történik, amit biobrikettel, illetve fabrikettel tüzelünk. Illetőleg van egy ilyen... Meg tudod ezt nekünk mutatni? Infrafóliát, persze, hogy a biobriket, illetőleg Igen. A fával összehasonlítva körülbelül ugyanaz az ár, mint a fa, de viszont jóval nagyobb meleget ad, illetőleg jobban tovább tartja a meleget. Nagyobb a fűtőértéke. Nagyobb a fűtőértéke, mint a fának. Tehát ugye ezért döntöttünk ez mellett is. Nyilván akkor kevesebbet kell belőle eltüzelni, ugyanakkor ár mellett, tehát így gazdaságosabb a dolog. Így van, és még az, ugye mert dolgozok én is, illetve nejem is, és hogy nem vagy ideglakásba jövünk haza, ezért ilyen infrafűtő panelekkel? Nem fólia, azzal adattuk meg. Mint kiegészítő fűtést. Tehát ez a lényeg, hogy ugye infrasugarakat bocsát ki, ami nem hőt érez az ember, hanem felmelegíti a bútort, a padlózatot, meg ezeket, és azok adják vissza a hőt. Tehát nem maga ő fűt. Őnek is van egy felületi hőmérséklete, tehát egy ilyen 30-40 fokos felületi hőmérséklete, de inkább itt a padlózat, illetve a bútorok, falak, ablakok, ezeket melegíti át. Igen, annyit el kell mondjak, hogy ami ma a rendelkezéseknek, utasításoknak megfelelő, az a C kategória. Tehát, hogyha valami C vagy D, az nem jelenti az, hogy rossz, a C az pont megfelel a mostani előírásoknak, ami ennél jobb B. Sejtem, hogy ez B kategóriás ház lesz, így a tapasztalatom alapján, az már a követelménynél jobb. A plusz kategóriát azt csak megújuló energiák felhasználásával lehet eleve elérni. Így, hogy mondtad, hogy megújuló energiát használsz, hőszigetelt tulajdonképpen a falazatod, jók az ablakok, ez egy jó ház lesz.